Üdvözlet mindenkinek! A mai videóban a nemrég megjelent Roku Gyeshev M62 901-es pályaszámú dízelmozdonyának 4. korszakos H0 építési nagyságú gyári digitális hangos modelljét mutatom be nektek röviden. A Roku még tavaly jelentette be a 901-es Gyeshev Szergelyt az őszi újdonságai között. A most megjelent mozdony igazándiból az újabban kiadott, már felújított külsővel és belsővel ellátott szergelyek egy festési variánsa. A modell, a 901-es szergely 70-es évekbeli állapotát képzi le, még bajszos festéssel és a régi Gyeshev logóval az elején. A mozdony festése és feliratozása megfelelően sikerült, a bajszok formája és a Gyeshev logó a fellelhető fényképek alapján jól került leképzésre. A festés minősége is megfelelő, a színek a korabeli állapotnak megfelelőek. A mozdony funkciók, belbecs és mechanika tekintetében megegyezik a korábban kiadott 127-es MÁV startos társával. Plusz 22 foglalattal van ellátva, külön kapcsolható zárfények, vezetőfülke és géptérvilágítás, valamint a már megszokott, remekbe szabott Roku hajtás jellemzi. Természetesen ennek a mozdonynak is részletesen ki van festve a géptere és a vezetőállása is. A bemutatott mozdony gyári hangdekóderrel és dupla hangszóróval is el van látva, a hanganyag megegyezik a 127-es MÁV szergelyben találhatóval. Felhasználás terén a mozdonyt elsősorban korhű kocsikból kiállított 4. korszakos személy- és tehervonatok élén vethetjük be a terepasztalunkon. Köszönöm szépen, hogy megnéztetek a videót, további szép napot és jó modellezést kívánok mindenkinek!